Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy ma mediterrán fűszernövényeket fogok vetni, be akarom mutatni, hogy hogyan ne roncsd el, hogyan lehet a legjobban szerintem elvetni ezeket a növényeket. Mint látjátok, egyből már a növényekkel kezdeném, be is mutatnám, hogy ez itt egy rozmaring, ez itt egy kakukkfű, a harmadik növény, amit fogok vetni, az bazsalikom. Azt sajnos még nem tudom bemutatni, hisz az egy egynyári növény, és az nem tudja átvészelni még itt az üvegházba se a telet, vagyis eddig még nem próbáltam, idén szerintem mindenképpen ki fogom próbálni. Szóval itt van ez a rozmaring, gyönyörű, félfás szárakkal, igazából már át is kellene ültetni. Ez egy év alatt fejlődött ki magból. A kakukkfű az egy kicsit már nehezebb téma, mert igazából őt most vágtam vissza, és hát eléggé száraz kis csofart, de az a cél, hogy ez körülbelül olyan májusra az egész egy ilyen hatalmas zöld gombóccá változzon, azért tettem bele 3 tő kakukkfüvet ebbe a nagy cserébe. Nem tudom, hogy tudtátok-e, de például a kakukkfűből kiváló tea készíthető, és nem csak például a húsokat lehet vele ízesíteni, hanem tényleg, hogyha teát készítesz torokfertőtlenítőnek nagyon jó. A rozmaringot, ha csak így megillatozod, akkor egyfajta idegnyugtató hatása van, nagyon jó szintén a húsokhoz, de alapvetően nagyon-nagyon finom tea is készíthető a rozmaringból is, a kakukkfűből is, mindenkinek csak javasolni tudom. A bazsalikomot meg hát nagyon nem kell bemutatnom, mert minden egyes paradicsomos tésztához, amilyen olaszos ételhez nagyon-nagyon kiváló. De én mutatok egy kis csavart a bazsalikommal kapcsolatban, mert van olyan bazsalikom, amit szerintem nagyon kevesen használnak, ismernek, és nagyon kevésre értékelik. Hogy hogyan neveljünk jó mediterrán fűszernövényt? Annak talán az egyik legnagyobb titka a talaj. Kell csinálnunk egy talajkeveréket. Én ezt a kis tejfölös dobozt használom mértékadónak, és láttátok 4 rész földet tettem bele, mint látjátok a földbe már itt is, ott is látszódik a perlit, azaz ez már használt föld. Nem teljesen tiszta kerti talaj, ez használt föld. Ettől függetlenül 4 részhez én adok 2 rész perlitet, és 1 rész homokot. Ez lesz a földkeverékünk a palántáknak. Ezt most összekeverem. Nagyon-nagyon fontos, hogy jó vízelvezetésű talajt készítsünk a növényeknek, mert egyik növény se, mediterrán növények egyike se szeret vízben állni, és inkább a soványabb talajt kedvelik, és akkor lesz nagyon-nagyon szép, kompakt növényünk. Fogok egy ilyen sejtálcát, és megtöltöm földdel. Itt van a kis sejtálcánk megtöltve földdel, és hát az a célunk, hogy minél több és szebb növényt neveljünk. A kerti kakukkfű, nekem bevallom őszintén a 3 közül ő a kedvencem, bár nagyon szeretem mindegyiknek az ízét, az aromáját. A kerti kakukkfűről tudni kell, hogy napfényre csírázik. De ahhoz, hogy ne menjen el a tálcából, érdemes egy nagyon pici kis mélyedést csinálni. Ezzel biztosítani tudjuk, hogyha meg is locsoljuk, akkor ott marad minden egyes sejttálca részbe a növényünk. A kerti kakukkfűnek a magja az nagyon-nagyon pici, igyekezzünk a lehető legkevesebbet beleszórni ezekbe a kis mélyedésekbe. Napfényre csírázik, szóval egyáltalán nem kell takarni, még homokkal se. Ha 4-5 szem vagy 10 szem kerül egy ilyen sejttálca részbe, semmi probléma. Majd a végén úgyis lehet egyelni. Az egész zacskót elhasználtam erre az egy tálcára. Utána annyit csinálok csak, hogy így egy kicsit még jobban belenyomom. Ez mondom csak azért lesz, hogyha fölülről fogom locsolni, amit most elsőre nem teszek meg, akkor a helyükön maradjanak a növények, és ne úszkáljanak szanasz éjjel, még hogyha nem is egyenletes, vízszintes talajra teszem. Utána belehelyezem egy ilyen tálcába, hagyom, hogy alulról átnedvesedjen, és a magukat szó szerint a víz lehúzza
ebbe a sejtálcába. Már látszódik is, hogy nedvesedik a talaj. Tökéletes. A bazsalikomból én kétféle bazsalikomot vetek. Van egy keskeny levelű bazsalikom, és egy mindenki által ismert genovai bazsalikom. Mi a különbség a kettő között? A keskeny levelű az egy kicsit jobban bírja a szárazságot, és jóval keskenyebb levelei vannak. Hát egy fotót tudok róla mutatni, nem tudom mennyire látszódik, sokkal-sokkal kisebb levélzettel rendelkezik, viszont az íze szerintem, az én véleményem szerint sokkal intenzívebb, mint a genovai. A genovai az kicsit ilyen teret igénylő növény, ellentétben a keskeny levelűvel, amit szoktak nevezni, azt hiszem, görög bazsalikomnak is. Szerintem különben egy nagyon jó választás, hogyha fűszernövényként neveljük, és nem mondjuk pestót készítünk, vagy dekorációs jelleggel a pizzánkra akarjuk tenni, vagy a salátánkba, stb. Mert ahhoz a genovai kell. A genovainak van egyfajta, látjátok, van egyfajta megjelenése. Tényleg, nem mondom, hogy ez nem annyira aromás, ez is aromás, de a keskeny levelűhöz képest szerintem kevésbé. Viszont nagyon jó levéltömeget ad, és ezáltal nagyon finom lesz, meg nagyon sok lesz a növényünk. Mondjuk egy pestóba, vagy egy salátába csak ajánlani tudom. Hasonlóképpen járunk el, mint a kakukkfűnél, csak belenyomom egy kicsit a földbe, hogy érintkezzen a talajjal, hogy kevésbé hogy nehezebben lehessen kimosni őket, és utána majd beleteszem ebbe a vízes kis tálcába, és hagyom, hogy a víz szó szerint lehúzza ezeket a magokat. És akkor végére jöjjön a rozmarin, ő lesz a kakuktojás ebbe a fűszernevelős történetbe, mert a rozmarin az nem fényre csírázik. Azt nyugodtan el lehet vetni viszonylag mélyre. Erre használom én az ujjamat, hogy vetőgödröket készítsek a rozmarinnak. Amúgy a rozmarin magja a 3 eddig elvetett növény közül talán a legkisebb. Minden ilyen kis gödörbe igyekszek 2-3 szemet elvetni. A rozmarinnak a titka a türelem. Mert a rozmarin az viszonylag lassan szokott csírázni, de az eredése kicsit jobb, és el is fogyott a rozmarin magom, szóval kicsit jobb, mint a másik kettőnek. De mivel ezekbe a sejtálcákba kicsit többet raktam, ezért oda is rakok, oda is. És hát akkor ennyi, nem lesz egy teljes tálca, nem probléma, így is legalább egy 10 darab rozmarinra számíthatok. Utána az egészet lefedem földdel, őnála már nem kell arra figyelni, hogy egy felső locsolásnál kimosódnak a magok, hisz 1 centire elvetettem mindegyik magot. Nincs más dolgunk, mint napfényes helyre tenni, és megvárni, még kikelnek a palánták. A bazsalikomoknál szerintem nem szükséges egyelni, a kerti kakukkfűnél és a rozmarinnál viszont igen. Egy-egy sejtálcába csak egyet hagyjunk meg, és utána, hogyha már körülbelül olyan 10-20 centi magasságban vannak a növények, akkor érdemes őket átültetni, a bazsalikomokat is. Mondjuk, ha a bazsalikomot azt mondtam, hogy nem annyira fontos egyelni, azért, hogyha nagyon sok bazsalikom egymás mellett van, azért érdemes egy kicsit ritkítani a soraikat. Ennyi volt ez a mediterrán fűszernövényes videó. Mindenkinek köszönöm, ha megnézte, mindenkinek jó egészséget, sziasztok!